Sziasztok! Megérkeztünk, vagyis hattam, mivel most Sofia nincsen itt, de ja. Na hát, ugye megérkeztek ezek a Halloween-i cuccos akármik, ugye megérkeztek, és hát, ja. És most megmutatom nektek ezt a szellemvasútos ijesztő dolgokat, ja? Ami lesz zombi, vámpír, minden. És hát igazából nekem ezek nagyon tetszenek. Igazából tök jó. Nem tudom ti, hogy vagytok vele, de nekem ez az új járásmód, hát annyira nem tetszik. De, ja. Szóval annyira nem tetszik, mivel folyton meg kell nyomni ezt a kontrollt, vagy shiftet, vagy mit tudom én, Alt G-t. Úgyhogy, ha biztos. Szóval, ja. És most bemutatom nektek ezt a szellemvasútat. Ja. Remélem halljátok, amit mondok, mivel teljes hangerővel beszélek. Hát akkor szerintem vágjunk bele. Amúgy én ezt már láttam. Picit hosszú, de jó. Amúgy ilyenek az új ruhák. Így ilyenek. Ja. Amúgy azért szokott olyan lenni, mert ugye a bandikámmal még nem tudjuk, hogy kell felvenni a hangot. De ha tudtok, akkor légy szíves, segítsetek. Na. És ja. Majd legközelebb teszünk fel olyan videót Szofiával, hogy ilyen lóvásárlás, meg ilyesmi. Amúgy megérkeztek, most meg fognak érkezni hamarosan az őslovak. Na hát akkor kezdjük is. Ez ijesztő lesz egy icipicit. Szerintem nem látok belőle semmit. Amúgy ez nagyon jó. Nekem nagyon tetszik. Olyan jó. Olyan tényleg jó. Most feltekerem a hangot is. Szerintem, hogy nagyon baró. Még ott van az a Mr. Campbell-es cuccos. A vámpír is itt van. Régi jó barátunk. Jaj. Az, ami imber volt. Denevér. Hú, itt meg denevér is van. Egy nevető sütőtök van. És itt a vége. És mehetünk is. Ja. Szóval így ennyi volt. Ez a szellemvasútos cuccos. Milyen menőn nézek ki. Ja. Hát akkor még mit mutassak meg? Ja, igen. Meg is van. Jaj. Ups. Na, és megérkeztünk a másikhoz is. Tudjátok, ez az ijesztegetős, kastélyos cucc. És hát oda is betekintünk.
Amúgy, ha szeretnétek, akkor úgy néha lesz szerdai frissítéses videó, csak nem tudom, mivel nem a saját szobámban van a gép, hanem értitek. Ezzel nem mindig tudok ideülni, de azért próbálkozok. Bocs. Szóval, akkor betekintünk ide is. Lássuk. Isten mentse, én ide bemenjek. Na, de mindegy. Na hát, bent is vagyok. Amúgy én már itt voltam, de azért megmutatom nektek. Mehetünk is. Na. Yeah. Mindenhol szellem van, de most komolyan. Most viccen kívül mindenhol szellem van. Oh no. Oh no, says Csikalliken. Ne kérdezzetek semmit. Úgy van. Amúgy jó ez a pálya, mert mindig ide kerülsz, aztán kijutsz végül. Azt hittem nem jutsz ki, és újra kell kezdeni. Úgy van, ott van egy szellem. Mindenütt szellem van. Mindenütt. Hát, de parasztosan beszélek. Úgy van. Hát ez jó sok. És hát jó. Sokáig fog tartani ez a menet. Most jut eszembe. Hát itt van egy térkép. De jó nekem. Na, szóval, akkor most ott vagyok. Aha. Hát ez így nagyon baró. Itt kiírta, hogy így nem, hogy illumis a szellemekre. Majdnem azt hittem, hogy azt mondja, hogy illumináti. Látjátok ott, hogy immunis. Azt hittem illumináti. Hogy lettek ilyen szerencsétlen. Komolyan mondom. 70, 90 és 80 kéne. És nem találom. Azt az egyet. És már csak 6, 4. Nem hiszem el. Egy darab kéne. Egy. Igen. Ezt nem hiszem el. Tudjátok mit? Inkább hazudjuk azt, hogy sikerült. Hogy lehetek ilyen szerencsétlen? Bezzeg, itt van egy ilyen tök. Egy darab kellett volna. Egy. Ti ezt elhiszitek? Mert én nem. Én ezt nagyon nem hiszem el. Ja, most meg vannak ilyen cuccok. Megmutatom azokat is. Ja, hát vettem belőle néhányat. De jó. Ja. Na szóval. Először is van ilyen lilás, csak nem látszik annyira. Na, van ugye a lónak ilyen zöld. Ugye ilyen zöld. Embernek is van ugye ilyen ruha. Most felöltöztettem, hogy lássátok. Ugye van ilyen cipő. Ilyen kalap. És még van ilyen zöld kantár. Na, szóval ez a zöld szett. És akkor jön a következő. Na, ugye ez az a pókhálós, csontvázos szett. Még ugye van ez a ruha, meg ez a gatya, meg a cipő. Meg lehet kapni... Bocsi, ugye van ez a ruha, ezt így lehet kapni ott a néninél, tudjátok, szellemeknél. Ezt is egy szellemnél kaptam. Az ott ki. Meg lehet kapni, most hát venni ilyen gatyát. Meg ugye van ez a szett, ez a lila, meg ez a
kalap. Vagy mi. Meg azt hiszem, ezt nem mutattam, ezt a nyeregalátétet. Vagy, na, nyerget. Meg itt is van ilyen bódé. Lehet ilyen kutyás maszkot, ilyen boszorkány, vagy mi ez. Meg csontváz, tök, ilyen pipi, egy béka, disznót, nem értem miért, telnet, ez a legviccesebb, azt hiszem, meg egy lovat. Ja. Ló, meg egy ló. Örök. Ugye ilyen cuki szellemet, meg ilyen cuki tököt, meg ilyen, ja, megint egy ilyen lányos csontvázat, vagy mit. Na, ez volt az egyik bódé. És itt van a másik. Hát én itt már megvettem egy csomót, amúgy kb. Úgy ennyi volt, így ennyi. Na, de még van ez a kesztyű. Ha lovam nem lenne ott. Van ez a kesztyű. Ez a lábvédő. És ez a sisak. Ja, ennyi van. Na hát akkor, sziasztok! Hello! Sziasztok! Pacsi! Na akkor most már tényleg sziasztok!